outfitem az nem ez lesz. Én választottam neked a izét, ezt a... Az benne így szopalt. Idejéből, és akkor azért próbálok Mit mondtam mindenki. neked? Úgy foglak szabadni, mint azt mondtam. Ne. Tessék? Kismárolt vele? Te hülye? Azt hittem, hogy... Azt hiszem, mondd meg, hogy nem smároltam a Félix. Mi? De nem smárolt vele senki. Bazd meg, Györgyi. De kismárolt vele. Kismárolt vele. De kismárolt vele, te valamit rosszul láttál. Tévedésben vagy, hát itt ülsz kint. Miért nem figyelsz jobban? Fejezd be, nem smároltam vele. De tehogy smároltam vele. Te figyelj, állítsd már le magad, de nem smároltam vele. Láttam, hogy kajak a nyakából, te smároltad. A fülébe, te hülye vagy, bazd meg. Nem smároltam vele, a fülébe suktam valamit. Azt mondtam, hogy megszopattam. Fejezd már be, nem smároltam vele. Most fejezd be. Te hülye vagy? Kamera vesz minden, de hogy smároltam vele. Hát most passzolom le a Rékának.